Nagyon jó volt, mert én így lavíroztam a karanténok között, mert amikor itthon bejöttek ezek az erősebb korlátozások, hogy már nem volt étterem, meg igazából már semmi nem volt nyitva, akkor volt pont ez a nagyon szigorú korlátozás, akkor pont kint enyhítettek. És akkor nyílt ki minden, mert ott meg a vírus elejétől már nagyon-nagyon szigorúan mindenben volt zárva, és amikor én mentem, akkor pont kinyílt, szóval én nagyon-nagyon jól lemaradtam erről az egész nagyon bezártságról. De volt 2 hét karanténom, nagyon-nagyon szervezett volt az egész egyébként, tehát hogy amikor megérkeztem, rögtön külön busz, külön autó, tesztelés, meg a karantén közben is volt egy tesztelés, de oda is külön autóval vittek. A karantén egyébként egy jó élmény volt, napi 3-szor kaptunk kaját, de tényleg nem mehettünk ki egyáltalán, letették az ajtónk elé, meg nekem már el is kezdődött az oktatás az alatt, hogy ugye karanténban voltam. Szerintem 1 hónapig legalább úgy ment, hogy volt offline oktatás, de hogy mellette videón is volt a tanár meg az egész óra. Egyébként a maszk volt az, ami végig maradt, hogy azt sosem engedték el, és hát mondjuk így nem is bánom, vagy nem tudom, úgy jó volt, mert ott az volt, hogy tényleg nagyon-nagyon szigorúan mindenki viselte, ott azt nem lehetett látni egyáltalán, hogy valaki nincs, és azt is nagyon-nagyon ritkán, hogy valaki nem helyesen hordja. Nekem mindegyik óra nagyon tetszett, mert nem is volt olyan sok, szóval nehéz egyet vagy 2 kiemelni, mindegyik nagyon jó volt. Úgy volt, hogy fel kellett vennem a programba 4 olyan órát, ami szorosan kapcsolódott az én szakomhoz, ez a Business Administration volt. És akkor azokból ott volt, nem tudom, 7-8 tantárgy, amiből választhattam 3-at, vagy 4-et, és ezen kívül, meg amit úgy éreztem, azt felvehettem pluszba. Ez egy nagyon jó élmény volt egyébként, mert olyan dolgokat tanulhattam 1 fél évig, amit valószínűleg egyébként soha nem lett volna lehetőségem, de amúgy tök érdekelt. Volt egy olyan tárgy, ami posztkolonializemmel foglalkozott, ez ilyen társadalomtudományi volt, meg volt egy olyan, ami egy ilyen filmes óra volt, és ezek mind nagyon jók voltak, de egyébként mindegyik tanárom nagyon-nagyon jó volt, és nagyon szerettem őket, és nagyon kedvesek voltak, meg segítőkészek, szóval összességében nagyon jó élmény volt. Én egy wellness research csoportban voltam. Igazából ez egy kutatócsoport, de egy nagy kutatást nem is csináltunk a fél év alatt, mert ugye ez abból állt, hogy létrehoztuk ezt a csoportot. Mi vagyunk úgymond az alapító tagjai, de hát ugye 1 fél év az nem olyan sok, sajnos. És igazából nagyon sok vendégelőadót hallgattunk, valamint ilyen kisebb projektekben vettünk részt. Például volt egy Shark Tank verseny, ahova neveztünk. Ennek az volt a lényeg, hogy innovációs wellness industry ötleteket vártak ilyen videós formában, és akkor ezt csináltuk. Volt még egy olyan, amikor egy városvezetés által szervezett fórumra mentünk, ahol meg az volt a feladat, hogy Busannak a márka építését és a város marketingjét kellett leírnunk és véleményeznünk, és javaslatokat tenni, hogy hogyan fejlesztenénk. Ez például nagyon jó projekt volt, ezt nagyon szerettem, és igazából nagyon-nagyon sok vendégelőadó volt, akiket hallgattunk, meg akkor mentünk, és akkor megnéztük az ő kis vállalkozásukat. Hű, hát a konyha az nagyon hiányzik egyébként. Az nagyon jó volt, de nehéz így egyébként, mert az egész élmény így egybe, meg van olyan dolog, ami nem is ország-specifikus egyébként, ez csak ez a nemzetközi környezet, amiben voltam kint, ez nagyon hiányzik, meg ez a közösségi élmény, hogy nagyon-nagyon egymásra vagyunk utalva. És ez egy nagy közösség, de hogy mégis nagyon összetartó. És ez de amúgy meg a város is nagyon szép volt, ahol voltam. Tehát ilyen Busanban voltam, nem Szöulban, pedig eredetileg egyébként azt nézegettem meg, hogy az a főváros, de nagyon örülök, hogy nem oda mentem egyébként, mert szerintem ezekben a fővárosokban nyilván ezért könnyebben elveszik az országnak így a jellegzetessége. És én sokkal jobban meg tudtam tapasztalni Busanban ezt a tradicionális életet is. Hát szerintem a legnagyobb dolog ez a kutatócsoport volt. Tehát, hogy ott, de összességében az egész, hogy ott volt egy olyan fél évem, amiben nem kellett semmi mással foglalkoznom, mert olyan anyagi biztonságom volt, hogy tényleg nem volt semmi más dolgom, csak az, hogy iskolába járjak, és akkor ott mindenféle külön programra elmenjek, azért az elég jó. És emellett pedig szerintem hatalmas önállóságot ad egy ilyen élmény amúgy is. Azért fel kell találnia magát az embernek, az angol tudását is segíti. Meg nem is csak az, hogy angolul tud beszélni az ember, hanem hogy egyáltalán tud beszélni, és más kultúrákat megismer, szerintem ez nagyon-nagyon hasznos.